Na, sziasztok, én Csabaszko vagyok, és itt is lennénk a harmadik videómban. Ebben a mai videóban én megpróbálom felvinni magamat Silver 3-ra. Nézzük meg, hogy sikerülni fog-e. Amúgy ezt a videót már vagy negyedjére veszem újra, mert olyan szerencsétlen vagyok, hogy véletlen kinyomom. Még mit tudom én. Na mindegy, szerintem mondjuk azt titeket nem tudom mennyire érdekelt. Na mindegy. Egy kicsi, na mi van? Na szeretnék adni nektek egy kis tippet, ahhoz, hogy legyetek talán egy kicsit profibbak. Én se vagyok tudom nagyon profi, de hogy egy kicsit talán legyetek profibbak. Ha duo showdown-t mentek, ne random csapattársakkal menjetek, ne úgy, mint én. Ha rankedet, akkor meg szintén nem, mert lehet menni, de ha diamondos akarsz lenni, akkor nem ajánlom. De ha csak így izéből csinálod, hogy vagy azt, ha csak úgy csinálod, akkor mehetsz randomokkal, de szerintem még úgy is jobb, ha csapatban mész, mert legalább mit tudom én, mondjuk, ha felhívod Discordon vagy Messengeren, ha van, azt úgy végülis csak jobb játszani, hogy mondjuk hívásba valakivel ott vagy, azt játszasz vele közben. Beszélgetsz vele, meg ilyenek. Szerintem az úgy jobb. Én szerintem. Oké, első meccs, meg is nyertük. Oké. Nézzük. De nekem olyan jók a szerencséim, már nem azért, de figyeljétek. Ezt az egy skint nyitottam, amióta bejött ez az új event. Ezt. Lehet van olyan is, aki még ez se. Na, mindegy. Második meccs. Knockout. Nem tudom. Legyen ide. Rico talán. Hát, ha jó választás ide, Rico. Dynamite. Mézi, ha jól láttam, meg egy Dynamite. Ja, meg Max. Hát ezt nem így kellett volna csinálni. Azért, ha most ilyen rossz lesz a videó, vagy ilyen unalmasabb, mint a másik kettő, akkor az azért, mert alapból az egész napom rossz volt. Azt még nem mondtam, hogy alapból amúgy az egész napom rossz volt, szóval csak ha már a másik kettő videómat úgy csináltam meg, hogy minden nap csináltam, ugye kedden is, meg szerdán is, akkor úgy akartam, hogy most is így csütörtökön csinálok. Mondjuk ezt is gondolom, hogy hány embert érdekel, hogy ezt én így most elmondtam. Na mindegy. De akit érdekelt, azt érdekelt. Akit meg nem, azt nem. Csak gondoltam, így elmondom. Akasz. Ó, ne! Csak megölitek. Ugye? Jó. Szép. Felviszem magamat szerintem Silver 3-ba. Az igen. Az szép volt. Felviszem magamat Silver 3-ba, és menjünk contest eventet.
Még egy tippet elmondok. Mitket. Hogy ha van ilyen community event, közösségi event, vagy mondjuk skint lehet nyerni, mint amikor volt az a gruesome gázos, amit meg lehetett nyerni úgy, akkor tényleg, de tényleg csapatban menjetek, mert máskülönben elvesztitek. Én a gruesome gázt megpróbáltam úgy menni, hogy nem csapatban, hanem randomokkal. Hát mínusz az első 5 élet, mínusz az első 9 gemes, amit meg lehet ugyebár venni. Mert barátaim még nem jöttek az utolsó napon se. Szóval nem akartam úgy hagyni, hogy nem jövök senkivel. Vagyis, hogy nem, meg se próbálom az eventet. Kb. Az összesből, mentem ugye, megvettem az összes 9 gemeset. Gemes újra próbálkozást. Szerintem összvisz nyertem 2-t. Még lehet azért is van, mert nem vagyok annyira jó játékos, amit elfogadok, mert tényleg egyáltalán nem vagyok ilyen jó játékos. De azért a randomok is sokat izélnek benne, hogy sokat csinálnak benne, hogy sokat segítenek abba, hogy elveszíts lényegében. Ők nem abba segítenek, hogy nyerd meg, hanem abba, hogy veszítsd el. De persze van olyan, amelyik nem. De van olyan is, aki meg igen. Szóval szerint láttam YouTube-on olyat, hogy az a szórakozott, hogy egy csomó randommal megy, azt ő direkt elveszíti, hogy neki rossz legyen. Mert én az ilyennek kívánom poklot. Ne haragudjon meg, de persze ez csak egy játék. Én azt meg tudom érteni, mert tényleg ez csak egy játék. Veszíteni tudni kell. De az akkora köcsökség, hogy mész egy meccset, az direkt elveszíted, hogy a másiknak alapból rossz legyen. Azért az nem olyan jó. Ó, basszus! Na látjátok, ezért ne nyomkodjátok. Ez meg a másik tippem. Ne nyomkodjátok így. Mert nem oda fog dobni, nem oda fogja dobni, ahova ti akarjátok, hanem még csak véletlen se oda. De szeretem ezt az Edgárt. Jó, 91, 93. Az szép számolás, 91 után 93. De hogy nem lassul be? Haló? Csaló. Haló, csaló. Még rimmelt. Jó, ezt is megnyertük. Szép, nagyon szép. Jaj, ki ne nyomjam már a videót. Inkább ide rakom. Ha valaki kérdezné ezt a videót, olyan alkalmazással veszem fel, hogy képernyő felvevő, azután pedig fel kell rakni YouTube-ra magát a fájlt, és ugye úgy már végül is fent van YouTube-on az egész. Kb. Egy 30 perces még feldolgozza, és hát még elmenti, feldolgozza, és felrakja a YouTube-ra. Na, Brawlból. Majd csinálok egy olyan videót is. Szerintem holnapi olyan lesz. Ó, de jó. Hogy megmutatom, hogy hogyan csináljátok videót a YouTube-ra. Hogyan rakjátok fel. A megvágást azt nem mutatom meg, mert én se tudom. De amit tudok, elmondok. Hogy nektek is ezzel jobb legyen. Mert én szeretek segíteni amúgy embereknek. Mert én nem szeretem azt nézni, amikor egymást leterrorizálják. Tudom, beszélni se tudok. De hogy egymást terrorizálják, meg bántalmazzák a másikat. Nekem az olyan... Szeretem a sportokat, de az is nagyon nagy sportszerűtlenség, hogy oda mész, mondjuk fociba felgáncsolod a francba az ellenfelet, az is nagyon jó.
Az hogy? Hagy kérdezzem már meg. Menjél innen, te buze. Nem mondhat senki semmit, hogy most csúnya szót mondtam, mert buzz, ugye úgy van leírva. Amúgy tényleg, ha baszt a karaktert összerakjuk, meg meget a karaktert. Bazd meg! Ó, de vicces volt. Ugye milyen vicces volt? Tudom, egyáltalán nem volt. Szia, szumi. Úgy szeretem, amikor nem nyomja. Rányomok a Hypercharger, de nem nyomja be. Ó, de jó. Nagyon szeretem. Vigyed, barátom, vigyed. Szia. De most se nyom rá a HC-ra. Húzzál már innen te meg. Védjetek nekem, mert megőrülök, ha ez bemegy. Mondjuk már 3-szor idegbajt kaptam, szerintem. Gyomorideget kapok tőletek. Ne a szupereddel elődd el, te bolond. Ne úgy lőd már, hova lövöd? Neki passzolod? Mi vagy te, áruló? Én sem úgy néha nyomkodom, de nem direkt. Jó. Az csak meg lesz. De szép! Nagyon szép. Az szép volt. Hányszor mondom még el ezt, hogy szép. Na rendben, még kb. Egyet nyerek, vagy 2-t, meg is van a Silver 3. Hajrá. Hodzó! Hanyadjára dobja be ezt a pályát? Inkább ide rakom, mert végig véletlen kinyom. Spikedli. Pick your brawler. Time to pick. 5, 4, 3, 2, 0, 1. Meg Mortis Jesse. Csapattársaim. Fantasztikus. Chester. Orosz a gyerek! Árló! Kínai. Húzzá haza. Ó. De jó! What the heck? Oh heck. Az ott nem jó. Az ott nem jó. Húzzál innen, menjél innen, vissza ne gyere. Jó, hogy mondtam, hogy vissza ne gyere. Menjetek már be rá! De... Kérlek, csináljátok már ti is. Nem azt mondom, nem olyanok vagytok, mint a fél random köztársaság, hogy leálltok, azt afkoltok, mert ti legalább egy kicsit csináltok. Nem! Jó, hát ez lose. Ezt megint elvesztjük. Tudom, veszíteni is tudni kell, de... Hanyadjára? Azért nyerni is tudni kell. Már nem azért. Jó? Hát, kösz. Ez lose. Lose. Ó, Istenem.
Nem fog amúgy figyelni. 15 percnél tart a videó, még meg lesz az Silver 3. Vagyunk 20 percnél. Azon Dynamic Lost. Amúgy így van magyarul. Vagy Dynamic Lost. Hypercharge-okat hozzatok már. Úristen! Úristen! He! Az! Ugyanaz! Mind a kettő csapatban van egy Dynamite, mind a kettő csapatban van Mortis is, meg Frank, Dynamite, minden, ami kell. Pika. Itt állnak a kapuim. Hát, az komoly volt barátom. Az meg még komolyabb barátom. Jó van, ahogy akarod. Bocsánat, ha néha nem beszélek. De amúgy tényleg nehéz úgy játszani, hogy közben beszélsz. És hát nekem nagyon. Jaj! Szép. Maradj bent középen. Meghalt. Semmi baj. Megyek vissza. Mint olyan sokat érnék. Jó. Öld meg, menj be. Szép. Na már csak egyet kéne nyerni. És akkor csináljuk a contestet. Már így is 18 perces a videó. Game grab. Gyűlöm game grab. Figyelj, ezt szerintem el fogjuk veszteni, már utolsó meccset mindig elvesztjük. Elvesztem. Hát ki gondolta volna? Gyűlölöm! Ott maradsz. Igazán terrorban tartalak. Ott maradtok. Ó, ne! Miért halok meg? Miért halok meg? De miért afkolsz? Ilyenkor tudnák ezekre gyomorideget kapni. Ilyenkor, amúgy. Menjél már innen. Nem már! Felszakadt a körmöm. Kicsit fáj. Mindegy. Most az lenne a lényeg, hogy nyerjük meg. De... Nem már, de... Szar randomok ezek. Ezek semmit nem tudnak. Ezek díszeleg, ne! Jó, hát... Díszelegnek. Mennyi? 50? 30? Jó, most nyernék egyet. Na, kérlek. Egyetlen egyet nyerjek már. Még csak azért se
dob knockoutot, vagy helyzetet. Kivel jöjjek? Legyen, nem tudom. Juju. Cu. Kaizen. Így is már 20 perces a videó, szóval a contest az nem tudom. Belefér. Szerintetek? Én nem tudom, hogy csináljak-e olyan videót, hogy tényleg 20 perc, sokkal több, mint 20 perc. Mert szerintem, ha még a contestet meg szeretném csinálni, akkor az egy 30 perces videó lesz. Kb. Köbö. Hú, de szepa. Ez nagyon szepa. Szepagy. Ajaj. Ajajajaj. Jó. Jó is, meg nem is. Jó. Szép. Jó. Jó. Silver 3, ugye? Jó. Na nézzük. Skin. Helyett 250 blink. Jó, akkor még ezt megcsinálom. De akkor erre a videóra ennyi. Mi ez? Spirit Wars. Juju. Vagy ne. Legyen Brock. Jó, na. Oké, kezdődött a meccs. Azért csinálok néha ilyet, hogy megállítom a videót, azt azután mondjuk rá egy 10 másodpercre indítom el, hogy ezzel is kevesebb idő legyen. Szeretem amúgy Brockot. Régen gyűlöltem. Az a régen még nem is annyira régen volt, mert mit tudom én, pár hónapja. De hogy nagyon gyűlöltem. Most meg imádom. Csak hát kevés a HP-ja, de jó karakter amúgy. HP-ja kevés, de jó karakter. Most olyan, mint Piper is. Csak ő már sniper karakter, ugye? Bár. De ő is amúgy kevés a HP-ja, de nagyon jó karakter. Az gyorsan. Oké. Az nem oké. Az se nagyon. De miért ott állsz meg, te fogyatékos? Hogy olyan gyors? Elkezdem. Hogy olyan gyors? Ezt elkezdem. Te húzzál már innen? Húzzál már innen? Az igen, jó hamar vége lett. Nem tudom, de mi a jó? Ez, vagy a Dame of Fire. Na mindegy. Az már jó, hogy megnyertük. Előrébb is jutottam. Na, legalább még egyet kéne nyerni, és az teljesen jó. Minden nap 2-3 nyerni, az jó. Majd most én a izét választom. Holnap után, szombaton, hogy majd a Démon, Démon Angel Dropot fogom választani, nem a Démont. Mert tegnap előtt azt hiszem, hogy a Démont választottam.
De most inkább az Angelt fogom. Az viszont nem jó. Ó, na ne, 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 ne. Ne már! Húzzál már innen! Te is! Menjél innen. Húzzál haza magadnak! Vedd fel kérlek szépen! Vedd fel kérlek szépen! Miért nem ugrok? Jó, nekünk 7 van, nekik meg 5. Még nem nagy a különbség, de mindegy. Óhe! Jó lenne, ha ezt is megnyernénk. Minden nap egy videó. Hát, mondani akartam valamit, de ebben nem lett semmi. Na mindegy, semmi baj. Semmi baj. Miért vagy ilyen gyors? Speed vagy? Mi vagy te, izé? Sonic? Flash? Ó, az jó van. Jó van, fiam. Ó, ne. Neki 2 van, nekünk 6. Az nagyon jó. Ne, öld meg kérlek, ne. Az még jó lehet, ha... Jó! Jó, nagyon jó. Jó! Szép. Ez szép volt. Nem tudom, már 27 percnél. Na mindegy. Csak megcsinálom még videóba. Ezt még gyorsan előhívom. Mondjuk lehet idegesíteni titeket, szóval inkább kinyomom. Tudom, hogy ez a videó is 30 perces lett. De szeretnék majd ezután olyat, mint az első videó, hogy 9-10 percest. Azt végül is nem tart annyi időbe nektek megnézni, mint mondjuk egy 30 vagy egy 20 perceset. Meg ez is nagyon jó, hogy ti... Ó, ne! Jó, hát ezt elvesztettük. Semmi baj. Nem baj. Veszteni is tudni kell. Győzni is tudni kell, mindent tudni kell. Meghalni. Jaj! Kizsúzott a kezemből a telefonom. Meghalni is tudni kell. De csak a játékba persze. Ölni is tudni kell, de csak a játékba. Oké. Moksika kuka. Macska, húzzál már innen. Testemmel védem. Na mindegy. Utolsó. Ez lose, de semmi baj. Nem baj. Ezt az utolsót meg kéne nyerni, és teljesen jó. Holnapi nap is, vagy 2-3 meg kéne nyerni, ez teljesen jó. Oké, hát ez már egy fél órás videó lett. Amúgy ezt is egy 20 percesnek szerettem volna. De semmi baj.
Frankenstein. Jó, hát 40 kilós kalapácsot ráütsz, mit tudom én, 30 kilós férfira. De nektek hogy van 5, nekünk meg 0? Halló! Halló, babó! Jó, hát ezt is elvesztettük szerintem, de van egy olyan mondás, hogy ne legyél mindenhez az ítéletes, amíg nem látod a végét. Annak meg hátszéja van, meg szuperje? Az, hogy nem haltál meg, barátom? Semmi baj. Ezt is elvesztjük. Mindegyiket. Az ott kell. Jó, elnyomom most a szuperemet. Jó, semmi baj. Nem baj. Viszont akkor köszönöm, hogy itt voltatok ebbe a videóba is. Ha tetszett, akkor ugyebár ne felejtsetek el feliratkozni, és ha annyira tetszett, akkor talán még lájkolni is. És írjátok meg kommentbe, hogy szeretnétek-e DLS 24 nevű játékról videót. Mondom, ez egy ilyen focis játék, de nyugodtan a Play áruházban nézzétek meg, akár töltsétek is le. Na, viszont akkor én Csabeszkó voltam. Sziasztok! És további szép napot, és jó éjszakát. Sziasztok!